Sziasztok! Gyere majd a Bennett. Sziasztok! Én Bennett vagyok. Én Feri vagyok. Hát minek az ide? Hallod? Videóban Minecraft. Ebben a videóban Minecraft-ni fogunk, amit Bennett akartam mondani. Csak nem tudod kimondani sajnos. Én addig berakom az üvegeket. Bennett csinálja a lépcsőket. Értem, minek ez a lépcső, nem baj. Melócei falat mász, én vagyok a Feri pókember. Nem kéne tanulni, mert lefélt a YouTube. Akarok majd streamelni majd ezen a héten. Vagy ezen a héten. Hétvégén. Nem kell ennyi üveg. Brother. Elég már ez a sok üveg. Nem kell ennyi. Ja, hát még felülre is kell, hát én hülye. Én majd az én szobámat megcsálom felül. Jó, csak az üveg! Van 8 üvegünk. Az elég? Jó. Hm? Nekem elég. Elég. Jó, mert az enyém készen adó. Én csinálom az alsó szintet meg fel. Az enyémet. Csak kéne egy kis kő. Gyere adok. De van nálam, lát. Ledobom. Nem kell. Ja, jó. A ládában van. Kell a csákon. Jön az este. Gyere aludni. De jön az este. Ezt megbasznak. A kis reggel. Let's go! Csináljuk. Addig van nálad izé? Ó, nem két van, jó. Benne lesz a ládából az üveg. Meg az ágyad. Jó. Ó, várj, ott az jobb az. Rendezzünk egy kicsit. Fokozzuk fel a hangulatot. Csináljunk egy bulit, de jó nagyon. Buliznak a csajok, táncoljatok csajok. Ja, ne buliznak a fiúk. Nem tudom. Nem tudom, hogy van a szöveg az a baj. Buliznak a csajok, táncoljatok rajok. Mullat az egész világ. Pont 3 ajtó, amennyi kell. Kicsit laggol. Ez az világmentés. Basszus! Gyerek. Este. Van még? Wow. Bocs. Kellett a crafting table. Jó, sok dinnye. Ja. Nagyon sok dinnye van. Volt rá ide.
Megetted mind a tahúst! Mi? Megetted mind a tahúst! Milyen húst? Milyen a hús? Hát egy kicsit ettem meg belőle. Egy darab volt benne. Jó, hát nálam is van hús. Ó, hülye. Te hülye vagyok. Nekem más színű lesz itt a padlóm. De tudod, Én dizájnos leszek. én is jöttem. Csak nehogy izéből csináld. Homokból. Jó, hogy van akkor. Azt majd rám fog esni, azt megbűvöl. Te meg alatt meg... te meg rám esel. Bárnak kilöktem. Táncoljatok csajok. Na. Mit csinál? És már kivithetem. Azt csináltam. Oh. Öt darab maradt a 35-ből. Ó, még ezt is elbaszom. Beszélj csak, nem lemutja a YouTube. Nem. Már párba úgy beszéltem és nem titolta meg le a YouTube. Félt tőlem a YouTube. Még ezt nem kellett megmondani, szerintem nem félt tőlem a YouTube. Ja, amúgy kéne ilyen. Mit történt? Csak ki ne vágd az izét. Az oldalait a izének, a háznak, mert az is ilyen bű van. Tudom. Én is tudom, csak én meg mondom. Tudom, hogy tudod, csak mondom. Ez mennyien elősz? 16-ra elég lesz valami. Azért legyen már egy színbe, azért. Mondjuk oda kéne egy ablak, meg fel kéne építeni oda. Meg itt is, meg amott is, és akkor úgy jó. És elég volt, bazd meg. Ja, hát az nálam van, én hülye. Ó. Megint elkezdi, bazd meg.
csak el. Hallod, Feca? Na, Veszek még egy zordot. az vegyél. Na megrendeltem. Oda kéne még egy ablak. Nem enged csatlakozni. Miért nem enged? Próbáld meg. Szerinted mit csinálok? Kiverem a fogát, ha nem engedi. Hát nem enged. Akkor verem ki a fogát. Hát rosszul raktam be a szenet meg a szart. Csináljak újat? Szervert? Aha. Nem tudok már. Dolgot csinálják. Oké. Hozd már meg a szervert, mert nekem nincs megosztva. Hogy kell megosztani a szervert? Mi? Hogy kell megosztani a szervert? Látod, én nem tudom. Elfelejtettem. Ja, tudom, hogy... Új világ? De nem az a világot. Azt mondod, csinálják új szervert, nem? Mondom, indítsd el a szervert, Ja? Ó. Oh. hogy fel tudjak menni. Kell egy hallókészülék nekem. Hát jó kéne. Hát igen. Nem enged csatlakozni. Nem, mondjuk még most lépek befele. És hozzá. Nem, még nem osztottam meg. Remek, reál. Táért. Reál. Meg elmegyek vizér. Mindjárt jövök, Benni bácsi. Megosztod a szervert. Hallod? Ha-ho. Itt vagy? Visszajöttem. Mondtam, el kell vizér. Hozd már meg a szervert. Megosztottam. Mi? Megosztottam. Nem jön ki nekem. Megnézek valamit. Villandvilág. Nem jön ki villandvilág. Nincs neted. Mi? Nincsen neted. Ja. De? Van ez. Eddig nem volt neted, mi? A. Tudtam. Most már
Oké, pillanat. Kikapcsolom a kamerát. A izéből. Egy dolgom van most. Hátbaszom a drágomat. Ki kell kapcsolnom. Na, most visszakapcsolom. Na szóval, folytassuk. Este van. Szóval addig nem csatlakozzál. Az jó, itt meg este. Gyorsan vedd ki a ládába az izét. Kiégett 12, mínusz 10, jaj. Alig van szenünk. Már megint nekem kell megcsinálni ezt a lépcsőt. Mindjárt megcsinálom. Ide kéne egy darab. Kijöttem a tetejére. Aha. Vándorkereskedők! Fordulj meg! Most meghal. Hát nézd meg, mit tudod? Megint. Azokat megint, az még be tudjuk futni. Hát engem köpködnek, nem döglök. Lebuktuk újra. Bemenekülök a házba. Elbújtam. Van lámán 2. Azt majd engem fogom köpkölni. Csinálj egy kis karámot. Nézzél csak ide. Tetejére. Áú! Csinálj már egy karámot. Hát engem köpködnek. Nem baj, csináljad már oda előre. De akkor meg kell döglönem. Akkor gyere ide, és gyere meg ide jövök előre. Fussál. Fuss. Másik oldal, fuss. Csináld meg, és fáradod. Addig itt teszek velük. Oké. Karámot. Mekkora? Jó, majd legyen, hogy be tudjam vinni őket. Jó. Hát öcsém, hát honnan köpködnek? Húzigetik. Dik, elengedted? Nem tudtál volna búzigetni. Tanulj meg leülni, meg célozni. Köcsög. Szemétláda, hülye, anyád. Ennyi csak elég lesz. Írni a YouTube-be. Gyerünk már, hát öcsém, ennyi. Három felfele legyen. Minimum három blokk felfele. Minek? Hát mert hogy ki ne tudjanak jönni. Hogy jönnének ki? Jó, akkor a 2. Kész van? Csinálom rá az ajtót. Jó. Kérlek szépen, szó szerint ajtóból lesz. Köpnek. Hát ez buzít volt. Gyertek be. Ennyibe, mert megbasz. Megverlek. Gyertek már. Oh. Csukafeles. Jaj, ez nem oldal.
Meg kellett a másik erdőbe lopni fát. Nem tudom berakni őket a karámba. Gyere már ide. Üsd ki az ajtókat. Hát én nem... Nektek. Ó, ilyenkor nincs nálam csont, pedig van kutya. Hát nézd már meg mi a práta fejük van már megint. Gyere már ide. Megyek. Másik szigetről. Gyere ide be a karámba, hogy jöjjenek utánad. Hadd köpjenek le, azt mennek be oda a zárba. Na, Gyere be a gyertek. karámba. Gyere. Bejött? Itt vagyok, buzik. Tudod, hogy lehet? Így. Takarodj be. Elmenekül. Oh. Bro. Jó, itt van benne mind a kettő. Eh. Jöttem rá. Még máma kijössz, hogy leültünk. Nem direkt volt. Legalább egy maradt meg. Az a lényeg egy van, nem kettő, minek kettő, elég egy. Amúgy se fogsz kódozni. Ne bárcsa megdöglök. Befolazom. Hát úgy... Bennett? Meg tudnak izét csinálni? Lépcsőt? Bennett? Meg tudnak lépcsőt csinálni? Mennyi van? Lépcsőt? Jó így. Nem, mert nekem ugrani kell egyet. Ó, azt még már nagy baj. Hát igen. És nagyon nagy baj. Csinálok egy pincét. Papa, jó. Itt a pincere lejárok majd. Úgy akarom csinálni, hogy hol a ajta. Létrás lesz, csak szólok. Itt meg majd valamit fogunk csinálni, majd itt lesz a veteményes. Itt lent alul. Várra, men, hogy megyek le? És hogy megyek fel? Hogy a baromra kell csinálni ezért? Puk! Audinyit fognátok csinálgatni, anyátokat. Meddig voltatok a pályán? Ó, sokáig. 6 óra 7 óra valahánykor jöttem. Megvan a létre. Kilenc elég, nem? Biztos tetszett. Szerintem elég. Csak úgy laggolok. Mi ez a foküze? Viszont fel! Hát de kell nekem. Most dob ki vissza. Dob. De kell.
Mindjárt kidobom, nyugi. Arra, hogyan kell csapó ajtót? Megvan. Hát pedig a régi házunk az jó volt. Az nagyon jó volt, az kurva jó volt, szó szerint. Négy csak. Olyan. Lebegő. Lebeg. Wow. Egyszerűen mondtuk azt, hogy wow. Azt. Azt a kutya mindenit. Ez az utca, de sötét, de sáros. Fekete erdő, fenyőerdő. Cigány kozetta, cigány kozetta. Ilyenkor jól érzi magát? Igen, én a hülye jól érzi magát, írt Ikent. Alkalmi fogyatékosan beszélek. Úgy tényleg nem olyan, hogy alkalmi fogyatékos lennék. Kicsit olyan. Mert az is van. Nem vagyok az. Van papírom róla, hogy nem vagyok alkalmi fogyatékos. Csinálok neked valamit, ajándékot. Cigány. Laggolok egy kicsit. Én már nem. De aludjunk. Megnézem hány percnél tart. Megnézem hány percnél tart a felvétel. Csinálunk egy kis dolgot. Jó, csinálj. 27-nél jár. 27 perc. Na, ahhoz kell vödör és vas. Hát, nem lehet. Kicsit nyomjál már. Most egy kicsit csalunk, de csak ezt egyszer fogunk csalni, mert muszáj ez a vödör. Vácsát kellett föl. Egyszer fogunk most csalni, csak többször nem, mert nincs kedvünk bányászni. Ez nem kell okosság, okoska. Adok ilyet, meg nekem kéne egy kicsike. Ilyen. 2 darab. Meg kéne egy termőföld. 10 darab termőföldet lekötök és ennyi volt a csalás, nincs több. Das ist time. Goodbye. Elszó. Nem tudod, hol van a fákjáim? Megvan. Ne zavar engem ott lent, mert felébe elmegy és ő megbasz mindenki. Das vidanya. Villany, pik. Tik. Ja, addig ez is így maradt. Mit termeszek, basszus? Van magunk? Honnan tudja? Szerintem van. Nézd meg. Hát biztos van, mert szerintem van, mert szedtem egy kicsit. Termőföldem van, dobtam.
Ne! Most én is lagolok egy kicsit. Nem tudom miért amúgy. Mi bajod van, bazd meg? Ne laggolja, mert megöllek. Van hogy kell kerítés kaftolni? Kaftolni? Nem tudom. Meg. Pap. Kérd hozzá a bot. Meg. Bot meg fa. Ja. Te botláb. Hát elég a beállítom azt, hogy szép. Mondom szép, mert megöllek. Azt még mondani. Nem gyönyörű, gyors, ez szép. Laj, 80 FPS. Garbage. Mondom mi. Laggolok nagyon. Én nem. Ez mi a halál? Az majd stég lesz. Minek? Amen. Ja, a ládához mentem kifele. Bazd meg, nincs magunk. Ne beszélj csúnyán, mert letít a YouTube. Tényleg vagyok. Hát néha letét, néha nem. Hát nem kell lefogni. Ó, olyat laggoltam. Ó, ma nem laggolok. Én nem. Miért nem tudunk kijönni egy darab izén? Egy darab ajtón. Ja, bazdmeg megy a izé. Ezt elkezdek fikázni. Örülök, hogy jó. Akkor én is csúfraszok villám meg. Nem elég a kerítés. Hát. Az nem jó. Aj, nem, megint laggolok. Nem laggol. Hülye! Ilyeneket mondta a hülye csirkei, vagy nem tudom mi ez. Majd mindjárt arcon köp, azt megdöglök megint. Nem vagy. Annyit mondok, hogy többet ne használjunk elitrát, mert az nagyon-nagyon szar. Kész a stég. Get my
Oj, szukable. Hány ajtót nyitunk még már ma ki? Eltört a cserkányom. Nálam meg van